Téged zavarna, hogyha eltűnnének a politikai hirdetések és az óriás plakátok a városodból? Erről ment a vita Budapesten az elmúlt hetekben. Az elmúlt években az Orbán kormány egyik legfontosabb eszköze a politikai ellenfeleivel szemben a plakátozás volt. De nem csak az ellenfeleket támadták így, hanem a lakosságot is riogatták háborúval és külföldi beavatkozásokkal. Nem véletlen, hogy a Magyar Péter-féle új kormány egyik első intézkedése volt, hogy szigorítsanak a köztéri plakátok szabályozásán. Az új szabályozás kimondja, hogy a politikai hirdetések nem lehetnek gyűlöletkeltőek. Emellett a másik fontos újítás az, hogy a törvény visszaadja az önkormányzatok kezébe az óriás plakátok szabályozásának a jogait, vagyis sokkal könnyebb lesz az önkormányzatoknak leszedetni a túl nagy, nem megfelelő tartalmú vagy rossz helyre kihelyezett plakátokat. Budapest közgyűlése élt is a lehetőséggel, és június végén nagyon kemény szigorításokat hozott be a reklámplakátokra vonatkozóan. Az új törvény értelmében nem csak a politikai hirdetések, hanem az ilyen reklámplakátok is le fognak kerülni Budapest utcáiról fél év múlva. Ennek viszont nem mindenki örült. Az újonnan ellenzékbe került Fidesz képviselői szerint már léteztek törvények arra, hogy hogyan szabályozzák a gyűlöletkeltő tartalmak terjedését. A törvényt üdvözlők viszont azzal érvelnek, hogy a plakátok vizuális környezetszennyezést jelentenek a városokban. A reklámszakma képviselői szerint viszont a plakátok leszedetése a főváros és a lakóközösségek számára is bevételkiesést jelent majd, ráadásul ellehetetleníti az egész iparágat. Szóval kinek van itt igaza? Te szigorítanál a saját városod szabályozásán?